üvegre lehet. Remeg nagyon. Pedig most nem is én fázok. Hát ez megy Lübeckbe. Nem semmi hajó. Hát csontá be van fagyva. Ezek a halak.
bogyók és nem édességek. Savanyúságok. Hát várom, most ne értek. Tulee mieleen niin aikoin. Puutarhasapsi. No ihan totta. On musta puutarhasapsi oloset. Älä nyt ota kuvia, kun mä peittelen justiin. Hän ottaa vaikka sen. Kyllä. A dolog elmondhatod, hogy rohadjanak meg a Jót szoptunk, haver, jó nagyot szoptunk, hatalmasat. Hogy rohadjanak meg, ahol vannak ezek az emberek, mi? Nekem még jó, hogy, hát nem tudom, hogy tőlem miért 3-at kért. Lehet, mert a lengyel nem adott, azért kért tőled 6-ot? Mi, Laci? Nem azért, majd én kis silabizáltam, hogy miért kellett nekem 6. Mert nem tudott többet, csak azt tudta mondani, hogy 300 mark. 300 mark, ennyi. Igen. Volt. Na most én odaadtam neki a 3-at, és látta, hogy van még pénzem, és azért még egyszer 3-at kért, érted? A kurva. Mert utána mentek még a izéhez. A lengyelhöz. A lengyelhez, és a lengyel aztán azok észnél voltak. Hát, hát azok ketten voltak, Laci. Igen, igen. Hát ha ketten vagyunk, akkor azért másképp néz ki az egész dolog. Na, ebből majd másoljak neked? Ebből a felvételből? Mi? Majd a címemet, hogy nem tudom, valahogy majd összehozzuk. Ott a csodálatos masina. Na jó, elég. Elég. Akkor győzelemre nyeljünk be egyet. Hát ez a jégfolyó. Hát ezzel nem lehet betelni. Ennek hangulata van, mínusz 10, 20, 25 fokba is.
emberek szaladnak. Ez az éjszaka. Itt Pestgőzünk, sok a Helsinki-ről. Nem mutatja idét, hogy... Na jó, szóval... A rabolót kellett volna le... Jó az a hajó. És lehet Megcsípni ilyenek. hogy ha akarsz menni Németországba, akkor így a utazási irodától is. Igen? Igen, bárki mehet el. Aki csak tudja, hogy Szóval ez nem olyan golfhajó, mint ami régen. Ezen viszont van személyautó is. Tehát van ez mert ők adják elvezetek az utakat a bárkinek. De nagyon szép, hát Mert szerintem... így több hely van, vannak azt jó, lehet enni, érted, hogy le kell számolni, hogy az is pénzbe kerül, hogy ha a Silja Line-nal mindenért fizetni kell. Ennél nem kellett, ugye? Semmi. Benne van a jegyen. Benne van a jegyben. Mert ha izért kell fizetni, azt mondod, a bárba kell fizetni, ha valaki Természetesen alkoholt akar alkoholban, inni. az nem olyan jó. A Silja Line-on itt ilyen hideg ételek voltak, meg ilyen svéd asztal szerint. Igen, a Silja szopöröknek ad, de a utazóknak nem ad így. Úgy vettem föl, csak az italért kellett fizetni az Aha, utasoknak is. igen. Aha. Hát hogy veszi meg a jegyet? Mert Ja, ezen igen, a hogy benne Silja van a Line-on van jegy. olyan, hogy ott ül a izén, Igen, a recepció folyosón. előtt kész. Mert olyan jegyet vesz, hogy állóhely van. Igen, igen. A sofőrnek annak járakkal meg adnak egy sört, ugye? Itt kifelé jöttünk, adtak egy sört, és hidegért a svéd asztalon azt tette az ember, amit akart. Melyikkel jöttél? Talibból jöttél? Igen. És melyik hajóval jöttél? A Vasa Queen, mostanában a Siljának 2 hajó van. De este indul. Este. Akkor a turista hajó. Megváltozott a menetrend most. Igen? Igen, egyedül korábban csinált a fesztivál 2-szer, de ez meg így túl kemény volt, tehát nem bírtak takarítani, nem bírtak ezt csinálni ilyen gyorsan. És akkor letették, hogy Vasa Queen nevű hajót is. Mert az a mulatos hajó, az esti, Igen. mert Ez innen, most ha megy a fordítva megy, hajó, fordítva megy. most fordítva Innen megy? megy este, Igen? ez egész éjszak, és Tallinnban van reggel. És nem úgy, ahogyan. Ez a fesztivál, ez csak éjszaka megy innét, ugye? Nappal nem megy Igen. innét. Mert az úgy csinálták, hogy innen átment 4 óra alatt a hajó, és akkor este elindult Tallinnból, és reggelre ért ide. Igen. Akkor kijött a kikötőből, lehorgolzott, és akkor ment a mulatás. Vagy tánc, minden volt azon a Én hajón. is így mentem, mert kaptam egy ismerősömtől egy jegyet fesztiválra. 4 ilyen seaside kabinban, 4-en volt a lányom is voltak, december 10-en mentünk. És hogy úgy is indult ez. Korán reggel indult innen a Silja Fesztivál, a dél körül volt Tallinnba, és akkor jött még egyszer ide. Hát ilyen jegek vannak itt. Éppen jön a jégtörő a partra. Mert 2 hajó, a Silja Line, a Viking Line nem tud kimenni a kikötőből. Most éppen leszeleteli a jeget. Ez a jobb oldali, ami felén van, már 2 csatornányira föl van törve. Hát nem egy vastag, olyan 20 centis a jég. Ott ez a Viking Line. Egy kellemes nagy hajó. Ez meg a Silja Line, ezt tegnap előtt is itt állt, csak közben megjárt a Svédországot. Tegnap előtt ment el. És itt van egy nagyobb méretű
bombhajó. Végéről van videózva, meg egy valamivel kisebb, ezek mennek Németországba. Mellett pedig egy teherhajó, amiből már kirakták félig a szenet. Hát odáig már nem fogok elmenni, de ami félelmetes nagy hajó. Ez itt. Odáig lehet látni, idáig van feltörve a jég. Ez a rész töretlen, mint a fész kukoricája volt. Hát ez egy főtér, meggondolom. Csak 8 fok hideg van. Ez egy ilyen sétáló szó. Hogy ez a fiúról YouTube-ról vagy felvételről, de egy fiúról vagy biztos. Értékel a Toshiba TV 1900. A videó maga 1080-al leértékelve. Egy hifi torony 2200. A hifi torony ennyit tud. Nem egy nagy. Ezt el kell osztani 293-mal, és abból lesz a nyugat-német márka, amit elosztunk. 95-es megkapjuk forintba. Szorozzuk. Valami várszerűség, illetve ami dombon van ez az egész.
tették rá. A házakra. Hát pedig nem tudom mi. Hát szépen fölmegy az ember, ha fölmegy. Úgy gyönyörű dolgot látnak. Ott természetesen. Csak hideg van és szakad a hó. Hogy mit fog visszaadni ebből, azt volna tudni jó. Egyelőre nem jöttek ki. Nem vették fel a kamerát a kezemből. A nagy bűn nem csinálhatok. Ez meg ez az épület teszem. Na, kikötő fölött. Itt a Silja Line-nak a Stockholmba közlekedő nagyhajója. Még föntről is lehet érezni, hogy hatalmas nagy ország. Érdekes épület. Sajnos a templom az be van zárva. Jó lesz már szerintem. Hát itt azt hiszem, hogy ezekkel a képekkel fogok búcsúzni. Így hosszát. Még esetleg lentről csinálok egy pár másodperces felvételt. Nyáron érdemes fogok eljönni. Most indul, eddig tolatott, most előre menetbe kapcsolt és elindult a stockholmi hajó.
a szimpónia nevét viseli. Az orrát kezdi a sötét éjszakába fordítani. A tetőről hordja a szél a havat. A befordul keményen a jégtörő által csinált csatornára, aztán hagy menjen 36 órás útjára. Beszállás a hajóra. Milyen az a kicsi lesz. Ezt hívják tengernek. Akkor Helsinki. Ott a ház mögött lesz az igazi tenger. Ez a Svédországból jött hajó. Jó lesz, mert hátszerünk lesz. Ez itt a kikötő körbe egy öböl. Oda hátra kell tolni. Ezen a tengeren, amit látszik, ami föl van vágva, ezen fogunk menni. Hát mit mondjak?